amit itt említették, nem jutasi altiszt volt, hanem Ludovikát végzett Magyar Királyi Honvédség páncélos főhadnagya, és Jutason oktatótiszt volt, páncélos oktatótiszt volt. Ez csak azért, mert ilyen fontosság kedvéért. Büszke lennék arra, És hozzáteszem, hogy megfertőzni a jutasi szellemmel, így mondom, a Gyuri bácsi fertőzött meg. Nagyon régen, még itt van, hál' Istennek el tudod jönni, kedves barátom és volt kollégám, Pardi Attila, aki végül is ráirányította a figyelmemet, hogy van egy altisztképző, akiről érdemes írni, foglalkozni vele. Bemutatott, mert akkor még nem ismertem a Gyuri bácsit, bemutatott neki, és innentől kezdve nem volt megállás. Eljutottam idáig, igaz, hogy ez majdnem egy 10 évbe tellett ehhez a kis könyvecskéhez. Hozzáteszem Gyuri bácsit, én, hogy is mondjam, az igazi jutasi hitvallásnak az őrzőjének tartom. Sajnos sok jutason végzett altisztet, itt oktatott nem ismerek, ismertük a Móri dandártábornok urat, aki sajnos elhunyt, illetve ismerek levélben másokat is, de mind már nagyon koros. Ő az, akit én annak az igazi katonának tartok, aki az volt, az marad, ugyanis ő figyelmeztetett engem egy alkalommal, amikor beszélgettünk, hogy aki katona volt, az katona is marad örökre. Életútjáról egy nagyon, tényleg csak egy pár gondolatot, 1920-ban született, tehát könnyű kiszámolni, hogy hány éves most. 41-ben avatták hadnaggyá, Ludovikát végzett, elég sok kapcsolata volt a jutasi altisztekkel, majd remélem el fogja mondani. Utána rögtön frontra küldték, páncélvadár zászlóainál szolgált, Uribnál harcolt, betegség, mondhatom úgy, hogy betegség miatt kivonták, vagy visszarendelték Jutasra, illetve Magyarországra, majd utána kinevezték Jutasra oktató tisztnek. Itt oktatott addig, amíg ugye 1944-ben az alakulat, mármint a jutasi altisztképző elindult nyugatra, Németországba, talán meg is tudja mutatni majd, hogy milyen útvonalon barangoltak a nagy birodalomba, és utána hadifogság után visszakerült Magyarországra, rövid ideig civil volt, majd visszavette a Magyar Néphadsereg, ugye akkor úgy hívták, és büszke volt arra, és erről sikerült is rábeszélni, hogy egy publikációt is írjon nekem. A páncélos szemlébe, a főszerkesztője volt, hogy igen, jól tudom, illetve különböző szabályzatokat, páncélos szabályzatokat szerkesztett, írt és adott ki, majd később sajnos ugye a szokásos módszer eltávolították a Magyar Honvédségből, bár ő nekem úgy írta, hogy tartélik államba helyezték, én így fogalmazom inkább. A rendszerváltás után kapta vissza a rendfogozatát, illetve léptették elő alezredessé, és azóta is bárhol, bármilyen alkalomból találkozunk, illetve bármilyen rendezvényen van, a jutas soha nem marad ki a elbeszéléséből. És én rettentő büszke vagyok arra, hogy remélem ez így van, hogy barátomnak mondhatom és tartatom, és remélem, hogy nagyon hosszú ideig fogunk beszélgetni a jutasról, mert amikor akárhányszor találkozunk, mindig egy új, érdekes történettel áll elő, amit nekem le kellene jegyeznem, akkor éppen nincs nálam tolult, amikor hazamegyek, akkor írom le, és akkor mindig gyűlik össze a kis különböző jegyzetek. Jutasról ugye úgy beszéltük meg, hogy ezt is elmondva, hogy a kezdetekről inkább én mondjak egy pár gondolatot, a lényeges részekről, mert itt nem is az az érdekes, amit én mondanék alapvetően, amit a Gyuri bácsi mond, akkor utána átvenni a szót. Tehát Jutasról a kezdetekről. Először is az, hogy altiszt és tiszthelyettes. Ugye esetleg felmerülhetett a kérdés, hogy kettő között mi a különbség. Óriási különbség így nincsen. Különböző rendfokozatok vannak, egyforma állománykategóriát jelentett mind a kettő, de az altiszt 1941-es években kezdett már, hogy is mondjam, egy ilyen elcsépelt, ilyen nem jó hangzó kifejezésnek lenni, ugyanis hát a bankokban, a különböző intézményekben a hivatal szolgálatok altiszteknek hívták. Akkor gyorsan módosították a dolgot, és 1941. augusztusában kormányzói rendelettel bevezették a tiszthelyettesi megnevezést, és innentől kezdve tiszthelyetteseknek hívták őket. Meghatottan hallgattam ezt a sok dicséretet, amivel itt elhalmoztatsz, de viszont a meghatottságra van jogom, mert lehetséges, hogy 60-65 évvel ezelőtt ugyanezekben a tantermekben majdnem ugyanennyi
de jutasi hallgatót oktattam valamire, hadseregszervezésre, matematikára, páncélos ismeretekre, meg egyebekre. A jutasi iskolának igen magas és igen jó híre volt tulajdonképpen. Addig még nem keveredtünk háborúba az összes országgal, szinte a nyugati hatalmakkal. A katonai atasék egymásnak adták a kilincset, mindenütt nézték azt, hogy lehet, hogy aránylag ilyen szegényes felépítés, itt nem voltak olyan modern gépek, meg ez, meg az, hogy ilyen óriási eredményeket értünk el a tiszthelyettes képzés területén. A német, hát természetesen egy táborban harcoltunk, azok mindig jöttek, de eleinte még Amerikából, Angliából, Franciaországból, ezek a híres katonai intézményekből, Saint-Cyrból, meg egyebekből mindenünnen jöttek a tisztek és tanulmányozták azt a módszert, amit itt Markóczi tábornok megvalósított. Hadd beszéljek akkor már erről a módszerről. Ezt úgy hívták magyarul, hogy a helyes helytelen, vagy pedig németül falsch richtig módszer. Mindent bemutattak először jól, hogy kell csinálni, csak egy példát mondok, mit tudom én, a géppuska szétszedése, összerakása, bemutatták, hogy lehet tökéletesen megcsinálni. Utána a hallgatók átmentek el ilyen forgószínpad-szerűen egy másik helyre, ahol mindent rosszul csináltak. És az volt a játéknak a címe, mert szórakoztak is, és megtanulták azt, hogy észrevegyék a hibákat. Tehát azok a beállított szereplők csináltak mindenféle hibás, helytelen dolgokat, és akkor a nézők, tehát az osztálynak a másik része, akik erre voltak beállítva, megállapították, hogy ez rossz, az rossz, amaz rossz. Tehát egy fél óra alatt sokkal több eredményt lehetett elérni, mint hogyha súlykoltuk volna napokig, hogy ezt így vagy úgy kell csinálni. Ugye, mert például csak egy példát mondok, mert önök civilek, a géppuskát behunyt szemmel is szét kellett tudni szedni, bekötött szemmel, ugyanúgy összerakni, mert arra kellett gondolnunk, hogy éjjel is előfordul az, hogy meghibásodik a géppuska, és a korom sötétségbe vissza kell rakni a megfelelő alkatrészeket a megfelelő helyre. Ezért aztán később így ez bonyolódott, mikor a harckocsikban már Gebauer géppuska került beépítésre, az a legmodernebb géppuska, és nem az öreg Schwarzhose géppuska, amely az első világháborút is végigküzdte már, annak a szétszedését, összerakását, kijavítását is tanulták a hallgatók. A jutasi Nimbus. Körülbelül 4 vagy 5 évvel ezelőtt léptettek elő alezredessé, és akkor volt egy nagy ünnepi gyűlés a budapesti kiegészítő parancsnokságon, rengetegen voltak, régi tisztek és mai tisztek is. Mögöttem ülő második sorban 2 idősebb úr, nyugdíjas katonatiszt, de nálam sokkal fiatalabb ült, és egyik azt mondta a másiknak, hogy öregem, ide figyelj! Amikor én kikerültem a tiszti iskoláról, fogalmam se volt semmiről, mondta ő. De volt az alakulatnál, a századnál 2 volt jutasi tiszthelyettes, aki már akkor tisztirangot kapott a demokratikus hadseregbe, és azok mindent tudtak. Tudták az adminisztrációt, tudták a kiképzést, ismerték a mindennek a nevét, szóval a legnehezebb időszakon, míg az ember bejáródik egy ilyen új alakulatnál, azon rengeteget segítettek nekem. Szóval olyan büszke voltam rájuk, erre, amit hallottam tőlük, vagy a büfében, mikor a végén volt egy kis svédasztalos meglepetés, akkor rögtön oda mentem hozzájuk, és elmondtam, mint a hájjal kenegettek volna. Olyan jól esett nekem az, hogy egy mai tisztektől ezt hallom, hogy milyen csodálatosak voltak a jutasi tisztek. Ha már itt fölmerült vagy a vadbarmok, vagy nem tudom mik voltak a jutasi tisztek, ez egyáltalán nem stimmelt a utolsó kibocsátott generációkra. Ez arra az időre vonatkozott, amit a Feri is említett, hogy a fiatalok kikerültek innen jutasról, de gyerekek, szinte 18-19 éves, 20 éves tiszthelyettesek lettek, és ezek parancsoltak azoknak, akik akkor zsoldos hadsereg volt a trianoni békediktátum alapján, tehát azok voltak katonák, akik minden 4 éves első világháborút végigharcolták. Ezek a fiatal srácok csak úgy tudtak valami eredményt elérni, hogyha rettentő gorombák voltak, szivatták a legénységet, feküdj föl, meg egyéb ilyen dolgokkal, azt mindenki ismer, hogy fogkefével lécét pucolni, meg ilyen dolgok előfordulhattak, ez nem titok, de főleg mikor a Markóczi tábornok megjelent, és az teljesen reformálta a csapatpedagógiát Jutason, akkor
minden megváltozott, és egész más intézmény volt.